Köszöntelek újra, kedves nézőim, a YouTube csatornámon. Ma egy olyan történetet mondok el, ismertetek, amelyik 1937. decemberében játszódott le a Nyárát környékén, Erdélybe, a Bekecs hegy mellett, alatt, és ami nagyon jól szemlélteti azt a dolgot, hogy is harcoltak elődeink, hogy is küszködtek a megmaradásukért itt az erdélyi régióba. Ez úgy vált híressé, úgy vésődött be itt az itteni emlékezetben, mint a Nyárád magyarósi sortűz. A rövid életű román kormányok között példanélkül állott Tetereckuék 4 éves uralma. De a szokatlanul hosszú időt a változatossághoz szokott nép is megsokalta. A csodabárányok mozogni érezték talpuk alatt a földet. Maniu lepaktált Codreanuval, s az így egy akolba terelt tömeg komoly fejfájást okozott Tetereckuéknak. A derék ellenzék ugyanis nem csak szóval győzte, hanem puskával is. Már nem lehetett a románságot könyökből kirázott rendeletekkel félrevezetni. Tetereckuék nem számíthattak a románságra. Az akkori választási törvények szerint az uralmon levő pártnak 40%-os szavazatot kellett biztosítania, és akkor a képviselői mandátumok 75%-át maga nyerte el. A király az új választások levezetésével Tetereckut bízta meg. Nem volt más mód, a magyarokat kellett az urnáktól elriasztani. Megkezdődött tehát, hogy megtisztítják a terepet. A végzetes választás előzményeit Nánási János doktor, a Magyar Párt akkori jogi képviselője így idézi fel. Nagyon jól tudtuk, hogy a magyarságnak nehéz szerepe lesz a választáson. Már a választás előtt alapos tisztítást végzett a kormány, és a megbízhatatlan elemeket eltávolította az útjából. Így került sor Porubszky főispán leváltására is, akinek helyébe a választási hétpróbát derekasan kiállott Crécu prefektus került. Crécu sietve maga mellé vette a megbízható csendőrőr nagy munkatársát, és karöltve a helyszínen állapították meg, hová lesznek majd a csendőr és a katonai kordonok felállítva. Hová kell fegyveres erősítés. A parancs lehetőleg egyetlen magyart sem engedni választani. A Magyar Párt sem ült tétlen. Olyan választási harcot készített elő, amire még nem volt példa kisebbségi küzdelmeinkben. A jelöltek minden falut végigjártak, minden magyart kötelességteljesítésre szólítottak. A választási körzeti központokat lehetőleg úgy helyezték el a románok, hogy az a magyarok számára megközelíthetetlen legyen. A Magyar Párt haditervet dolgozott ki.
A falvak nem egyenként járulnak majd az urnához, hanem egy irányból jövő községek egyesülten mennek szavazni. A magyarokat Willer József, Lahr Ferenc, Egei Jenő, dr. Bíró István, Nánási János és Elek János vezették. A következőkben Nánási János elmeséli, miként folyt le egy szavazás a kisebbségi jogokat biztosító román uralom alatt. Idézet. Felső Orosziban volt a választási körzet központja. Azzal voltam megbízva, hogy a székely választókat az urnákhoz vezessem. Igyekeztünk a legtávolabbi faluból kiindulni, és lehetőleg a csendőrséget és a katonasággal megerősített községeket elkerülni. Ez alkalommal Vadad volt a legalkalmasabb a kiindulásra. Éjfélkor megkondultak a harangok. A faluban nem volt csendőrség, és a szavazók felsorakozva elindultak Iszla felé. Az Iszla előtti hegyen nagy lármával mentünk át, hogy az iszlaiak ébredjenek fel, és csatlakozzanak hozzánk. Az ehedi hegytetőn megint megismétlődött a jelenet. Ehedről Hodosra, majd Jobbágytelkére mentünk. Jobbágytelkén egy árva csendőr őrmesterrel találkoztunk. De ez útunkra engedett, mert tudta, hogy a következő faluban erős csendőrkordon vigyáz a kormány épségére. A remetei mezőn tényleg útunkat állta néhány csendőr. Megállt! Kiáltottak, és mivel a tanácsukat nem fogadtuk meg, utánunk is lőttek. Magam tárgyalásba bocsájkoztam velük, és amíg az egyeskedés folyt közöttünk, addig a 1000 embert kitévő tömeg besétált a választási körzetbe, és leadta szavazatát. Így indult el 1937. december 20-ának hajnalán 5-6 székely község szavazói kötelességüket megtenni. 800 000 ember ereszkedett le a hajnali ködben a Nyárádmagyaróshoz 2,5 kilométerre eső szűk völgyecskében. A völgy alig volt 100 méter széles. Az út mentén megdagadt kicsi hegyi patakocska állta útját annak, aki kitérni szándékozott. Lucskos tél. Azelőtt hosszan esett, s csak aznap hullott egy kicsi hó. A menetelőket kemény hang állította meg útjukban. A szűk völgyben 6-8 csendőr és vagy 10 katona rajvonalba fejlődve, feltűzött szuronnyal állta útját az ezres tömegnek. A karhatalom élén Pereni Juliu mikházi jegyző úr állt. Valaha Perényi Gyulának hívták. Míg a legszennyesebb renegátok sorában nem aljasodott. Tény az, hogy a nyárádmagyarósi gyilkos ő volt elsősorban. A hajnali óráktól délelőtt 11 óráig álltak az emberek feltartóztatva. Senki el nem ment. Várták a további intézkedést, mert a jegyző úr szerint a választási kerületben olyan nagy a torlódás, hogy meg kell várni, amíg a tömeg egy része szétoszlik. Közben kocsin vagy gyalogszerrel érkeztek a környéki magyar papok, tanítók, vezetők és a párt kiküldöttei. Perenit nem lehetett jobb belátásra bírni. 11 óra körül a helyszínre érkezett Abos József deményházi plébános.
Pereni ismerte a plébánost, és megadta az engedélyt, hogy kocsijával áthajthasson a rajtvonalon. A tömeg látván, hogy a plébános kocsija átmegy a kordonon, azt hitte, szabad az út, és megindult. Szó sem esett több. Pereni lekapta a válláról vadászfegyverét, és a sortüzet vezényelve elsőnek lőtt a tömegbe. Egy időben sült el 7 csendőr fegyvere. A katonák nem lőttek. És nyomban összeesett 11 székely ember. Pánik tört ki. Az emberek egy része a közeli malom háta meget keresett menedéket. Az úton elesedtek. Siklódi József, Sinka Károly, Siklódi János, Barabás György, Bodon János, Csont Benjamin, Bodoni Péter, Siklódi Sándor, Márton Károly, Sükösd Sándor, Balázs Antal. 2 közülük a helyszínen meghalt. A halottak magas intézkedésre eltűntek. Senkit nem engedtek közelükbe. Temetésükön senki részt nem vehetett, Isten tudja, hol nyugosznak. A történteket még Abbos plébános hírül vitte Dimitru választási körzet elnöknek, aki nyomban értesítette az ügyészséget, főispánságot és a választási elnököt. A hatalom gyorsan intézkedett, lehetőleg mindent eltüntetni. A főispán teherautókat küldött nyomban a helyszínre. A sebesülteket beszállították Marosvásárhelyre. Az állami kórházban helyezték el őket, bár kérték, hogy a szanatóriumba kerüljenek. A kórházban egy ember meghalt. Egyet gyógyulófélben levő nyílt sebével hazaküldtek. Ezt otthon érte a halál. A magyarság 4 jeltelen mártírja, Márton Károly, Sükös Sándor, Balog Antal és Siklódi Sándor. Szegénység és gyermekek maradtak utánuk. A sebesültek nagy része munkaképtelené vált. Ki lábát, ki karját vesztette. A románok alapos munkát végeztek. Így csinálták a történelmet is. A kiküldött vizsgálóbíró azonnal kihallgatta a tanúkat. A jegyzőkönyv veszedelmesen megközelítette az igazságot. Krécu prefektus tehát új bizottságot küldött ki, mely szűk baráti köréből verbuválódott, és amelynek élén a táblai főügyész állt. A tények egyszeriben megváltoztak. Az új jegyzőkönyv szerint a csendőrök önvédelemből használták fegyverüket, mert a megvadult magyarok földre döntötték őket. Így szól a hivatalos iratban. A törvényszéki ügyész a kihallgatás után áttette az ügyet előzetes vádirattal és vádirattal a vizsgálóbíróhoz. Az igazság azonban veszedelmes volt a kormányra nézve. A Disztranszki lengyel származású ügyészt sürgősen kihelyezték járásbírónak egy kis községbe. Dr. Rusu vizsgálóbíró sejtvén a következményeket kérte, hogy vonják vissza vizsgálóbírói megbízatását. Ekkor egy új embert, dr. Poborán járásbírót bízták meg a vizsgálattal. Bár példanélkül állott, hogy a járásbíró vizsgálóbírói teendőket végezzen. De ez
jelen esetben már nem számított. Poborán figyelmen kívül hagyva az ügyész és a vizsgálóbíró helyszínen felvett jegyzőkönyvét, megszüntető végzést hozott. Karrierjének átalakulásán sokat lendített ez a végzés, mert nem sokára, mint törvényszéki elnököt láttuk viszont. A vádlottak javára önvédelmet állapított meg, a végzés ellen beadott fellebbezést a tábla mellett működő vádtanács az íratok tanulmányozása nélkül elutasította. És végső fórumon a semmisítőszék is igazat adott a gyilkosoknak. Nem használt semmi. Felsőbb utasításra hamisították meg az igazságot. Álljon hát itt a gyilkosok névsora. Perenyi Gyula, jegyző. Georgescu Nikolai, szakvezető. Csicsioveanu Mihail, őrmester. Haidar Roman, Pépene Ioan, Rubás Ioan, Popa Miron, csendőr közlegények. Perenyi vadászfegyverét a vizsgálat alatt egy marosvásárhelyi liberális ügyvéd kicserélte. A bizottság megállapította, hogy a fegyvert egyetlen esetben sem sütötték el. A renegát gyilkos jegyző Marosszentgyörgyön működött a bécsi döntésig. Akkor nyoma veszett munkatársaival együtt. Átszöktek abba az országba, ahol azóta is orgyilkosságok véres sorozata tarkítja a történelmet. A halottak és sebesültek hozzátartozóinak megsegítésére gyűjtést indított a magyar párt. A nyomorékok és a sebesültek kórházi költségeit is közadakozásból kellett kifizetni, mert a román állami kórház nem engedte ki karmai közül addig őket, amíg az utolsó gész köteget is meg nem fizették. Eddig szól a szomorú történet. Azóta sok minden megváltozott, de a halottakot senki se támasztja fel. Álljon ez a példa is mindazoknak, akik mai napig zsörtölődnek, mai napig ássák, mai napig nem tetszésüket fejezik ki a kisebbség érdekeiért, azoknak a megvédéséért. Viszont látásra.